Baleset történt Ajka belvárosában. Egy közlekedési lámpával biztosított, ám éppen úgynevezett vasárnapi jelzéssel működő lámpás kereszteződésben. Információink szerint lassítás nélkül próbált áthaladni a lámpás kereszteződésben egy személygépkocsi vasárnap 9:30 után nem sokkal. A gépkocsi a Béke utca irányából haladt a Szabadság tér irányába. Helyszíni információink szerint már messziről látszott, hogy a villogó sárga jelzéshez képest elég nagy sebességgel közelíti meg a kereszteződést, amin áthaladva elsőbséget kellene adni a főutcán haladó forgalomnak. Úgy tudjuk, hogy a fiatal hölgy ezt elmulasztotta, aminek következtében egy a főutcán haladó gépjármű nekiütközött a Golfja hátuljának, aminek következtében a Volkswagen megpördült és nekicsapódott a lámpáknál várakozó személyautónak. A gépkocsiban a légzsákok kinyíltak, kereke kitörött. Azt nem tudni, hogy a gépjármű bal hátsó kereke az ütközés vagy a pörgés következtében törte ki. Úgy tudjuk, hogy a személyautóban egy kisgyermek is utazott, jól láthatóan egy gyermekülésben azon az oldalon, ahol az ütközés történt. A balesetben nem történt komolyabb sérülés, a Golfot vezető hölgyet sokkos állapotban szállították kórházba.